Sziasztok! Ez egy Hyundai Tucson 2007-es, és amint látjátok, elérkezett, hogy kapjon egy mélyládát, illetve egy erősítőt, és ennek a kábelezése folyik éppen. Nem volt egyszerű megtalálni azt a pontot, ahol bemegy a pozitív kábel, ugyanis fúrni nem akartam, ledugózott rész nem volt külön, ezért van az ott belül, ahol a kábel korbács megy be, a injektoroké, és tököm tudja még melyik megy be oda. Az lett lecsavarozva, két csavar fogja, és aztán meg lett fúrva óvatosan, és így még belül van egy ilyen vízzáró réteg, egy ilyen gumis hártya, azt is át kellett fúrni, aztán WD-40-nel fújtam mindig itt a cső elejét, és aztán úgy húztam át a kábelt. Jelen pillanatban itt tartok. Amint látjátok, itt jön be a piros kábel, tehát a pozitív, itt már elrejtettem, ahogy itt is. Jelen pillanatban az egyelőre most ott marad, aztán majd az is bekerül. Most egyelőre felhajtom az ülést. Jó, itt ezeken a pontokon fogják csavarok, aztán fel lehet hajtani, aztán remélhetőleg ezt a részt ki tudom innen pattintani, és hátra tudom vezetni a kábelt. Mivel osztott ülések, így rájöttem, hogy elegendő csak ezt a két csavart kiszedni, és már dolgozhatok is tovább. Na szóval itt már a kábelt sikerült ott végigvezetni. Jó, hát itt kellett egy kis cselt bevetnem, ugyanis megpróbáltam itt felhozni, de nem ott megy a kábelköteg, ami jön hátra, úgyhogy ott lehetetlen volt. Megpróbáltam innen, szóval kiszedtem ezt is, és megpróbáltam úgy elérni a kábel korbácsot, illetve tehát ezt a piros kábelt, ami mellette futott, de még véletlenül sincs a közelben, ezért így oldottam meg. Ott kapott egy furatot, a végén rá lett kötve egy ilyen vékonyabb hoki, és ezzel felhúztam. Na most ekkora a kábel hossz. Jó. Még be kell az RCA kábeleket, illetve a remóta kábelt fűznöm. Hát az nem biztos, hogy megvalósul a mai nap folyamán. Különben itt a fejegységem. Egyelőre ennyit, aztán majd még folytatom.